Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, porszívók között üldögélek, mert igazából ezt a gépet kéne bemutassam, ami az X60 Ultra a Dreamy-től, de azt gondoltam, hogy tegyük egy kicsit kontextusba ezt a dolgot, és ha már gyűjtögetem a porszívókat, akkor egy picit helyezzük el ezt a terméket a portfólión belül is, ezért aztán az X60 Ultra mellett van egy Aqua 10 Ultra Roller, és itt mellettem van egy 2 éves X40 Ultra, ami ugye egy korábbi modell a Dreamy-től, de nagyon érdekes nézni azt, hogy 2 év alatt mi minden fejlődött, ugye itt van a régi Dreamy X40, és itt pedig az X60 Ultra. Na most ugye az van, hogy amikor porszívókról beszélgetünk, akkor ugye vannak technikai specifikációk, ezeket el szokás mondani, de igazából nem ez a fontos, hanem az a fontos, hogy egyrészt megérje neked ezt a porszívót megvenni, mire jó ez a porszívó, miért tud többet, mint más porszívók, milyen lakásba lehet ajánlani, valamint az, hogy hát mennyibe kerül. És miután ez egy csúcsmodell, a Dreamy-nek a jelenlegi csúcsmodellje, ezért aztán ez nem egy olcsó gép. Ez konkrétan azt jelenti, hogy az X60 Ultra jelenleg Magyarországon 600 000 forintba kerül, amerikai dollárban az ára ilyen 1700 körül van, de arra van valamennyi kuponkód, illetve Magyarországon is van akció, mert ha megveszed ezt a gépet, akkor kapsz hozzá egy root porszívót, ami kb. 100 000 forintot ér. De ez mindenképpen így és úgy is egy drága masina. És ugye ez azért fontos, mert közben még piacon van ennek az elődje, az X50 Ultra, ami hát 1000-1100 dollár, vagyis Magyarországon ilyen 300-350 000 forint, és hát az a helyzet, hogy ha azt keressük, hogy megéri majdnem a dupláját az X60 Ultra, akkor a válaszom jelen pillanatban az, hogy nem, de miután ugye az X50 Ultrának az ára is szépen csúszott lefelé, ezért valószínűleg az X60 Ultra is egyre inkább olcsóbb lesz, és hát nyilván vannak olyan funkciói, vannak olyan képességei, amik alapján valaki azt mondja, hogy igen, nekem pont ezekre van szükségem, és pont megér nekem ennyi pénzt, de a Dreamy kínálatában, ha szintén csúcsmodelleket keresel, akkor ott van az Aqua 10 Ultra Roller is, ami szintén egy nagyon erős szívóerővel rendelkező masina, csak egy másik típusú felmosási megoldást használ, és mint látjátok, a dokkolók nagyon ugyanazok. Viszont, ha X40 Ultráról jössz, vagy valami hasonló 2 évvel ezelőtti csúcskategóriás modellről, akkor viszont már óriási a szintugrás az X40 Ultra és az X60 Ultra között, és hadd mondjam el nektek, hogy ezek micsodák, és előjáróban azt mondanám, hogy nagyjából ugye azt szoktátok meg, hogy ahol ülök ebben a lakásban szoktak menni a porszívók, de az X60 Ultrával annyiban kivételt tettem, hogy egy sokkal nehezebb terepre vittem el, egy olyan lakásban nagyon sokféle burkolat van, rengeteg kábel és egyéb szírszar van a földön, nagyon zegzugos és marha magasak a küszöbök, és a helyzet az, hogy az X60 Ultra igazán elemében érezte magát abban a lakásban is. Na, kezdjük a bemutatást a dokkolóval. Ugye a Dreamy-nek az új formavilága most ez a szögletes design, aminek ugye az a lényege, hogy hát ilyen nagyon sarkos dolog. Ugye látjátok, a régi formavilág az egy picit más volt, és ebben a szögletes dizájnban szögletes típusú víztartály és szögletes típusú szennyvíztartály is dolgozik. Ha pedig leveszed az elejét, amit itt tehetsz meg, akkor azt látjátok, hogy van benne egy porzsák, ez ugye gyárilag benne van, és van benne egy detergent, vagyis egy vegyszertartály, amit most így kihúzok, és ez ugye az a szokásos Dreamy tartály, az újabb csúcsmodelleken van, hogy 2 típusú vegyszert is belönthetsz, van egy A jelű tartály, meg van egy B jelű tartály, és ennek az az értelme, hogy a Dreamy alapvetően 2 vegyszert forgalmaz, az egyik az, ami ilyen általános célú vegyszer felmosáshoz, a másik pedig a kisállatbarát, ami nyilván akkor jó, hogyha olyan típusú élőlénnyel érsz együtt, mint én, ugye ez konkrétan csutka. Szóval ezeket lehet itt beletölteni, ha pedig innenőtt arrébb teszem, akkor látjátok, hogy a dokkolóban most benne van a 2 pamacs, ami a felmosó pamacs neki, ezeket kiszedem. Mert hogy ugye ez egy hagyományosnak tekinthető körkefés felmosó pamacsos gép, nem pedig az a hengeres dolog, mint amit az Ultra Roller mutat, ugye azt is azért a rendkedvéért hadd emeljem ide. Az Ultra Roller alján ugye azt látjátok, hogy van ez a hosszúkás felmosó szivacs, ami ugye folyamatosan forog, ez egy másik típusú iskola, de az X60 Ultra még a hagyományos megoldást használja. Na, és akkor nézzük meg, mit kell tudni erről a gépről magáról. Ugye az első és legfontosabb dolog, hogy ez alacsonyabb gép, mint az X50 Ultra volt, ez 7,95 centiméter magas, tehát 8 centi alatt van, és hogyha megnézitek az alját, akkor olyan nagyon nagy meglepetés nincsen, ugye ide lehet neki föltenni mágnesesen a 2 pamacsot,
És a szokásos dolgokat látjátok, van egy dual kettős spirális kefe, egymással ellentétes irányba forognak, ugye van egy ilyen késős megoldás, ami elvágja a hajszálakat és a szőrszálakat, hogyha belemenne, ez mindenképpen hasznos. Illetve hát ugye a sörtéskefe jó főleg a parkettára, a gumírozott verzió pedig inkább a szőnyegeken dolgozik jól, azért van benne kettő, hogy mindenféle burkolaton jól tudjon működni. Ez az oldalsó körkefe, ez ki tud nyúlni, ezt most nem feszegetem, de látjátok a videóban kinyúlik, mint ahogy ez a mop is ki tud nyúlni oldalra, így a sarkóból ki tudja szippantani a port, így pedig a falak mellett szépen tud felmosni. És ugye ez a gép is ezt a Magic Leap megoldást használja, aminek az a lényege, hogy itt a kerekek mellett van egy ilyen kis segédmankó kerék, ami ki tud így nyílni, és akkor egészen magas akadályokon is át tud menni a masina. Ez mindenképpen nagyon pozitív, és az egyik legjobb tulajdonság ennek a gépnek, de ugye ezt már az X50 Ultra is tudta, van néhány milliméter előnye az X60 Ultrának egy darab lépcsőfok vagy küszöb megmászása esetén, az 45 mm tudott, ez 48-at tud, de a tesztek alapján ez az 5 centinél valamivel magasabb küszöböket is egyébként ügyesen meg tudja mászni. Ha pedig ugye egymás mellé teszel két ilyen 4,5 centis lépcsőfokot, akkor ugye 8-9 centis magasságokra is fel tud menni, de hát ahhoz nyilván ugye építgetned kell ezt-azt a lakásba, van olyan hajlék, ahol ennek van értelme. Ha innen nézem a gépet, akkor ugye van egy mágnesesen leszedhető takarópanel, így, és akkor hozzáférsz ahhoz a porzsákhoz, amiben a HEPA szűrőd is van. Ugye ezt elvileg csak akkor nyitogatod, hogyha kell a HEPA szűrő, ez pedig a QR kód ahhoz, hogy tudjad párosítani a gépedet az alkalmazáshoz. És mint látjátok, van egy lidár, ami lecsukható, most le van csukva, ez ugye a 360 fokos pásztázásért felelős. A masina elején van 2 darab kamerád, plusz 2 darab lámpád is. Ugye a 2 kamera arra kell, hogy még jobban tudja észrevenni az akadályokat. A lámpából meg van az a klasszikus LED fény, amit felkapcsolt sötétbe azért, hogy jobban lássanak a kamerák, és van egy ilyen, ilyen ultra, nem is tudom, hogy talán ez nem mondanám UV-nak, de egy ilyen kék fényt maga elé bocsájt folyamatosan, ami meg azért kell neki, hogy jobban el tudja különíteni a burkolaton a szennyeződéseket magától a burkolattól, és ez ugye a folt észlelésben segít neki sokat, szóval azt mindig felkapcsolva hagyja, és annak segítségével közlekedik. Ez egy jó masina. Ami fontos, és a paraméter. Egyrészt van benne egy akkumulátor 6400 mAh, az ugyanannyi, mint az X50 Ultrában volt, ez a gép viszont egy picit kevesebbet megy el üzemidőben. Ennek főleg az magasabb szívóerőt használ, mert ez 35 000 Pascal. Szívóerőnek mondjuk azt, de igazából ez nem szívóerő, hanem a statikus nyomáskülönbség, amit a porszívó hoz létre azzal, hogy lecsökkenti a nyomást 30 000 Pascallal, és a kültéri, tehát a normál levegő és a porszívóban levő nyomáskülönbség hatása az, amiatt szívni tud, és ezt a nyomáskülönbséget fejezzük ki Pascalban, de alapvetően ugye a köznyelven szívóerőnek mondjuk, szóval 35 000 Pascal tud, ez jelenleg ugye azt mondhatjuk, hogy top of the world, tehát hogy ez a legtöbb, ami adható porszívós fronton, tehát nagyon erős szívóhatást tud érvényesíteni, ez főleg szőnyegen lesz érdekes, ugye az általános mondás, hogy standard parkettán vagy kövön 8-10 000 Pascallal simán elvagy, de ha a szőnyegből kell kiszedni a mélyéről a szennyeződést, akkor azért 35 000 Pascal meg tud mozgatni ezt-azt a szőnyeg rojtjai között is, és fel tudja magának szippantani. Na, a 6400 mAh akkumulátorról meg annyit mondanék, hogy nekem az a tapasztalatom, hogy egy 120 négyzetméteres lakásnak a nagyjából 80%-át egy szuszra megcsinálja, és a maradék 20% már nem fér neki bele. Ennek főleg az oka, hogy ugye magasabb a szívóerő, meg ugye miután jobb benne a navigáció, mint az elődmodellben, ezért alaposabban és tovább is tart neki egy négyzetméternek a tényleg alapos kitakarítása, de mindenképpen pozitívum, hogy a dokkoló viszont gyorsabban tölt, mint eddig, 0-ról 100%-ra 80 perc kell neki, ami azzal jár, hogy amikor a robot elkezd 15%-hoz ér, akkor elkezdi keresni a dokkolót, visszamegy, elkezd tölteni, de ugye nagyjából tudja, hogy mennyi van még hátra abból a részből, amit neki ki kéne takarítania, és ezért nem tölti magát fel 100%-ra, hanem amikor eléri azt a szintet, amivel biztonsággal meg tudja oldani a maradék területet, akkor kijön, megcsinálja, és utána megy vissza egy teljes töltésre. Hát ugye, amit láttok itt a 3 robot közül, hogy a szegény X40 Ultra még nem lecsúszható túlidárral volt, magasabb is,
Az Ultra Roller, ami az Aquatiz Ultra Roller, az pedig alapból egy magasabb kaszni, mert ugye bele kellett férjen ez a roller mechanika. Szóval, hogyha neked fontos az, hogy be tudjon menni mindenféle bútorok alá a géped azzal, hogy lehúzza a lidárját, akkor az Aquatiz Ultra Roller ebben sokkal bénább, az X60 Ultra kifejezetten ügyes benne. Jó, na, hát ennyi szájtépés után hadd mondjam el, hogy működik az egész történet. Egyrészt az alkalmazás továbbra is rendkívül egyszerű, ugyanakkor rendkívüli módon testre szabható, és nagyon sok dolgot be lehet rajta állítani, és ez nagyon fontos, és ezt ugye én sokszor csinálok porszívókról videót, és nagyon sokszor jönnek olyan kommentek, ahol emberek küzdenek bizonyos típusú porszívókkal, hogy nem úgy működik, ahogy elvárta volna, és nagyon sokszor kiderül, hogy ez alapvetően egy beállítási probléma, vagyis tényleg alaposan át kell gondolnod, hogy szeretnéd beállítani. Az egyik ilyen fontos dolog, hogy amikor először bekapcsolod a gépet, akkor ugye elmegy egy ilyen mappingre, tehát hogy feltérképezi a lakást, az egy ilyen tessék-lássék körbenézés, amely alapján egy ilyen hozzávetőleges térképet rajzol, és utána próbálja meg ezt a térképet aztán bejárni egy alaposabb takarítás segítségével. Na most a mappingnél még nem biztos, hogy észreveszi a küszöböket, hanem csak átesik rajtuk, még nem fogja tudni, hogy hol vannak a szőnyegek, hanem csak ugye van egy szőnyegdetektálás itt az elején a gépnek itt ez, ami látja, hogy szőnyegen van, vagy nem, és akkor azt akkor jelöli be a szőnyegek fix helyét, amikor először körbe megy, de az első takarítás után, amikor végigcsinálta a teljes térképet, akkor ugye van lehetőség arra, hogy módosítgassa a térképen mindenfélét. És én azt mondom, hogy itt alapvetően ő nagyon jól észreveszi, hogy mit hova kell tenni, de amit fontos beállítsál, az alapvetően két dolog. Az egyik az, hogy jelöld be kézzel, hogy hol vannak a küszöbök. Mert ha nem jelölöd be, akkor nekifut, és ha magasabb, mint ugye, amin át tud menni lendületből, akkor annak nekiütközik, és akkor elkezd ott szöszmötölni a környékén, és egy ponton nyilván átmegy rajta, de sokkal egyszerűbb, ha behúzott te a térképre, hogy itt egy küszöb át tudsz rajta menni, és akkor már úgy megy oda, hogy ott itt egy küszöb lesz, és akkor felemeli magát olyan magasra, mennyire tudja, és szépen átmászik a küszöbön. A másik dolog, amit érdemes beállítsál, vagy hozzátegyél, az a függönyök. Hogyha olyan lakásod van, ahol földigérő függönyök vannak az ablak előtt, akkor ugye egy normál robot az a lidárjával látja, hogy ez egy akadály, és a függönyök is elkerüli, miközben te szeretnéd, hogyha a függönyök alatt mellett egész a falig elmenne, akkor hogyha bejelölt, hogy itt függönyök vannak, akkor nem fogja figyelembe venni azt, mint akadályt, hanem elmegy a falig, és ki fog szépen takarítani. És a harmadik dolog, amit beszokás állítani, de valószínűleg az X60 Ultránál ritkán lesz szükség, az ugye a küszöbrámpa. Ha van ilyened, mert nagyon magas a küszöböd, akkor érdemes megadni a robotnak, hogy ott egy küszöbrámpa, légy szíves, ne ijedj meg a küszöbtől, hanem próbáld meg a rámpa segítségével ezt megoldani, és akkor fogja tudni ezt a dolgot. Amikor lemegy az első takarítás, akkor be fogja jelölni a szőnyegek helyét is, és ez fontos. Ugye az van, hogy a robotoknak a zöme az a nagyméretű, mint ez a szőnyeg is. Nagyméretű szőnyegeket könnyedén le tudja kezelni, és nem tolja el, nem csavarodik rá. Amikor az van, hogy olyan szőnyeg van, ami mondjuk vékony, és könnyen felemelkedik a széle, akkor azokat hajlamosak maguk alá csavarni. Ezeket most vagy leragazgatod ilyen kétoldalas ragasztóval, vagy pedig ugye tudja a robot, hogy ott a szőnyeg, és ugye az Aquatiz Ultra Roller is ilyen, meg az X60 Ultra is olyan, hogyha tudja, hogy hol a szőnyeg, és az veszélyes olyan tekintetben, hogy felcsavarodik rá, akkor óvatosan megy fel a szélén, hogy ne csavarja föl magát, illetve a kisebb szőnyeg az minden robotnak probléma, mert a kisebb szőnyeket sokszor eltolják. De ha már egyszer találkozott a szőnyeggel, akkor a kisebb szőnyegeket is úgy közelíti meg, hogy nagyon óvatosan, és akkor csak a szőnyegen magán emeli meg a szívőröt és takarít ki, és ebben az esetben kevésbé fogja eltolni. Viszont ez a metódus, ez nyilván borul akkor, amikor te átmozgatsz szőnyegeket, mert ha nem ott van a szőnyeg, ahol ő emlékezik rá, hogy hol van, akkor megint ugye fel fogja csavarni, és esetleg problémát okoz. Ezt nem nagyon tudják még egyelőre a robotok ügyesen megoldani. A roborok elég jó ebből a szempontból, de a Dreamy az inkább így emlékezetből megy a szőnyeghez, és aztán majd maximum meglepődik, amikor oda megy a szőnyeghez, és nincs ott a szőnyeg, és akkor majd újra rajzolja a térképét. Jó, amiben még ügyesek, főleg a Dreamy cuccok, hogy nagyon jól kezelik a kisállatokat. Ez azt jelenti, hogyha van kutya-cica a lakásba, akkor egyrészt észleli, hogy itt egy kutya meg egy macska, és nem bántja őket, elkerüli azt, ahol ők tartózkodnak, viszont megjegyzi, hogy hol voltak, és a takarítás végén visszamegy a helyükre, hogy ott is ki tudjon takarítani, illetve felismeri, hogy kutyatál, macskatál, kutyafekhely vagy macskafekhely van, vagy esetleg alomtálca, ezeket a kamerás AI megoldásával tudja detektálni, és annak a környékén nagyon alaposan takarít úgy, hogy kicsit meg is emeli magát, hogy a magasabb szemcséjű
szennyeződéseket is fel tudja szívni. Ugye ez kiszórt kajamaradék, vagy esetleg a lamtálcából kifolyt macskaalom, tehát ezeket elég ügyesen lekezeli, mert látja, hogy hol vannak ezek a tárgyak, és akkor azokat óvatosabban közelíti meg, és csinálja meg ezeket a feladatokat. Szóval ez nagyon szuper. Közben csinál pár fotót a macskádról, kutyádról, amiket aztán nézegethetsz, hát halleluja, meg arra is képes, hogy elvileg elküldheted a lakásba, hogy keresd meg a macskát, és akkor addig kószál, ami meg nem találja, aztán utána küld egy üzenetet, hogy megvan a cica. Hát enélkül azért pont lehet élni, de ilyen funkcióra is alkalmas ez a gép. Na most objektum elkerülés és navigáció szempontjából ez egy legjobb Dreamy, ami eddig járt nálam. Ügyesebb, mint az Aqua 10 Ultra Roller, a két kamerájával és a fejlesztett AI megoldásával, meg az erősebb hardverével. A helyzet az, hogy nagyon-nagyon jól lát meg szennyeződéseket is, meg akadályokat is. A kábeleket full kiszúrja, tehát azokat nagyon-nagyon precízen be tudja lőni, és szuperul kitakarít körülöttük. A kisebb kutyajátékokat, macskajátékokat, földön heverő dolgokat is abszolút jól kiszúrja, a pingponglabda méretű dolgokat tökéletesen észreveszi. Én játszottam azzal, és letettem a karórámat, hát az már sok volt neki, ez a túl alacsony. Észrevette, hogy ott van valami, egy ideig ott kerülgette, aztán egy ponton leszarta és átment rajta keresztbe, szóval, hogy azért nagyon mindent nem vesz észre, de nagyon ügyes egyébként minden más szempontból, sőt, ugye maga a navigációs, térképezéses, takarításos algoritmusa is rendkívüli jól összetett, ami azt jelenti, hogy ha úgy állítod be, hogy először a szőnyeget csinálja, akkor először körbe táncol a szőnyegen, lecsatolja a mopokat igény szerint a dokkolóba, visszamegy mopok nélkül a szőnyegre, de hát ugye meg is tudja őket emelni annak érdekében, hogy ne vizezze össze a szőnyeg tetejét. Nyilván akkor érdemes kérni tőle, hogy szedje le a mopokat, amikor szőnyegre ér, ha neked nagyon magas szárú szőnyeged van, mert azt mindenképpen be fogja nedvesíteni a tetejét, hogyha még akkor is, hogyha megemelt mopokkal megy át rajta, de normál esetben erre nincsen szükség, hanem meg tudja annyira emelni a mopokat, hogy egy ilyen standard szőnyege, mint ez, simán tudjon dolgozni, szóval ilyen szempontból nagyon ügyes. Ezeket, hogyha beállítod jól, akkor egész jó lesz, és ugye vannak ilyen kísérleti funkciók, hogy észrevegye az extra szennyeződéseket. Hát ebben az esetben az van, hogy észrevesz festéket, vagy mintázatot a szőnyegen, vagy bármi olyan dolgot, ami így eltér így a standard pattern-től, amit egy burkolat képvisel, szőnyeződésnek nézi őket, és akkor elkezdi azokat alaposan takarítani. Ezt nyilván ki kell kísérletezed, meg kell nézned, és hogyha behűl a robot a szőnyegen, mert az ilyen foltos mintás, akkor nem érdemes ezt erőltetni. Ha viszont úgy van a szitu, hogy simán tényleg egységes vagy homogén felületeken használod, akkor ezt a szőnyeg detektálást, illetve ezt a fold detektálást érdemes bekapcsolni, mert azokon a helyeken lát extra szennyeződést, ugye ezzel a kék fénnyel, amit maga elé szór, oda szépen visszamegy, lassan megy oda, és még jobban rányomja ezeket a felmosó pamacsokat a padlóra, mint ahogy ezt egyébként tenni. Szóval a helyzet az, hogy ezt full szabadon el lehet engedni a lakásba, nem kell pakoljál, nem kell felcsavarod a szőnyeget, nem kell külön szórakoznod vele, simán beállhatsz egy heti 3-4 takarítást, akkor is, amikor otthon vagy, akkor is, amikor nem vagy otthon. Ha nem szőnyegen van, akkor relatív halk, szőnyegen azért felkapcsol maxra, nyilván ez fontos is, de ha téged zavar, akkor leálltott egy hangparancsra, mert ugye a hangvezérléssel is működnek a Dreamy cuccok. Az alkalmazásban nagyon szépen lehet paraméterezni, akár helységenként meg tudod neki mondani, mennyi vizet használjon, csak porciózzon, csak felmosson, először kerüljék a szőnyeget, utána menjen át rajta, tehát rengeteg dolgot be tudsz állítani, tényleg szobánként külön-külön, meg tudod neki mondani, hogy hol vannak a bútorok, a szőnyegek, a kisállatod, tehát tényleg mindent, hogyha jól beállítasz, akkor ez egy gondtalanul használható remek porszívó, ami nagyon alapos, visszamegy azokra a helyekre, amit takarítás során valami miatt nem tudott megcsinálni, pedig tudja, hogy meg kellett volna neki csinálnia, ott volt egy doboz, arra mászkáltál, arra ment a kutyád, bármi ilyesmi történt, akkor természetesen ő megjegyzi, visszamegy, megcsinálja. Szóval azt mondanám, hogy ez a leggondtalanabb porszívó, amit eddig használtam, és a legalaposabb is. Gyönyörűen körbe megy a bútorok lába körül, szépen megcsinálja a sarkokat, fölmegy ugye a magasabb küszöbökre, detektálja a szőnyegeket, tényleg kifejezetten ügyes, kifejezetten alapos. Én tényleg egy relatív nagy és zegzugos lakásba engedtem el, ahol többféle irányba is el lehet jutni ugyanarra a pontra, és ha az egyik irány el van zárva, automatikusan megtalálta a másikat. Szóval tényleg azt tudom mondani, hogy egy patika cucc, abszolút elégedett vagyok vele, és nagyon-nagyon-nagyon tudom azoknak ajánlani, akik most akarnak venni csúcskategóriás porszívót, de ha van egy X50-ed, akkor nem cserélném le, az X40-et már lehet, hogy érdemes, ha pedig ugye nem kell neked az összes chili-willy feature, ami ebbe van, akkor igazából az X50 Ultrával is egy nagyon elégedett ember leszel, mert majdnem mindent tud, amit ez, csak abban ugye magasabb a szívóerő.
Ezt kell tudjátok az X60 Ultráról. Gyere, ülj le. Csotkát visszaengedtem ide, amíg előttem volt a porszívó, addig nem mert ide jönni. Szóval, a helyzet az, hogy a Dreamy láthatóan szépen építi fel a portfólióját, és ugye minden kategóriában van nekik épp egy aktuális releváns ajánlatuk. De nem csak a Dreamyre igaz, hanem a többi porszívó gyártóra is, hogy a tavalyi modellek általában nagyon jelentősen olcsóbbak, és mostanra már ugye a fejlődésnek az üteme az nem annyira durva, mint mondjuk 1-2 évvel ezelőtt volt a robotporszívós iparágban. Az látszik, hogy az X40 Ultráról az X60 Ultra az egy óriási upgrade, az X50 Ultráról viszont egy sokkal szolidabb ugrás. Ha pedig neked az a fontos, hogy hogyan most fel egy porszívó, akkor pedig az Aqua 10 Ultra Roller lesz a te géped, mert ez is tud 30 000 Pascalt, ez is remekül navigál, viszont sokkal ügyesebben a felmosó henger, mint ez a körkefés vagy körpamacsos megoldás, mint amit az X60 Ultra használ. Tehát azt tudom mondani, hogy igazából tényleg azon, hogy Dreamynek nem úgy van portfóliója, hogy minden kategóriában van egy, hanem úgy van portfóliója, hogy minden kategóriában van több ajánlat is, és alapvetően a végeredményben meg fogod találni azt, ami a te ingatlanodhoz, a te élethelyzetedhez, a te szokásaidhoz a legjobban alkalmazkodik, de ha megtaláltad már azt, akkor nézd meg, hogy a tavalyi verziója mennyivel tud kevesebbet, mert lehet, hogy jóval olcsóbban tudsz egy szintén csúcskategóriás gépet venni ugyanattól a gyártótól, és ráérsz majd 2-3 év múlva cserélni, ha egyáltalán akarod. Úgyhogy ezt kell tudni a Dreamy X60 Ultráról, egy egészen remek porszívó, most ugye van hozzá ajándékban egy root porszívó is, ami sokaknak igazából praktikus, és hogy mondjam, relatív azt is tudom mondani, hogy ez egy meglehetősen releváns ajándék egy root-porszívó, egy robotporszívó mellett, mert ugye egy robotporszívó ugye a kerek testéből kifolyólag nem tud bemenni a kicsi helyekre, kicsi sarkokra ott is kiporszívózni, hanem ugye az ember általában után dolgozik egy root-porszívóval, vagy egy hagyományos géppel, vagy esetleg egy morzsiporszívóval, de hogyha kettő együtt van egy lakásban, egy csúcskategóriás root-porszívó és egy csúcskategóriás robotporszívó, akkor a felmosásaidat és a porszívózásaidnak a 99,9%-át ezzel a két eszközzel relatív gondtalanul simán le tudod tudni. Jó, amit még el kell mondjak, hogy Dreamy X60 Ultrából van az Ultra, meg az Ultra Complete. Ez itt a Complete, de ez nem látszik rajta, mert az Ultra ugyanezt tudja. A Complete azért Complete, mert a dobozban van rengeteg extra dolog, több adagnyi vegyszer, rengeteg porzsák, 5 darab porzsák, HEPA-szűrőből van 2, van körkeféd, és van spirális keféd is, tehát hogyha te sokáig nem akarsz semmilyen extra tartozékot vásárolni a gépedhez, akkor az Ultra Complete a te választásod, ha pedig csak simán akarsz egy szuper porszívót, akkor az X60 Ultra önmagában a standalone verzióban is megfelelő a számodra, ezek között is van némi árkülönbség, mindenki számolja ki, hogy neki mi az, ami jobban megérős. Oké, látom, hogy Csutka egy kicsit unja már ezt a videót, lehet, hogy ti is így vagytok vele, de szerettem volna mindent elmondani, nem csak az X60 Ultráról, hanem ugye a hozzájuk kapcsolódó 2 másik porszívóról is, hogy egy picit tényleg egy tágabb környezetben lássuk azt, hogy ezek a gépek melyiket hova szánja a gyártó, meg hogyan fejlődött az X40 Ultrához képest az X60 Ultra, de azt hiszem, hogy ennyi elég ebbe a videóba. Ha szeretnél még hasonló porszívós videókat látni, vagy van robotporszívóval kapcsolatos kérdésed, akkor tedd fel nyugodtan. Amit most a Dreamy kapcsán tudok nektek mondani, hogy elkezdték nyomozni azt, hogy hogyan lehetne megoldani minél hamarabb, hogy a porszívóknak ne csak az alkalmazása tudjon magyarul, hanem maga a porszívó nyelve, amin keresztül kommunikál veled, az is működjön magyar nyelven. Úgyhogy nagyon bízom benne, hogy hamarosan a Dreamy porszívók is felzárkóznak a roborok és a TP-Link szintjére, és fognak tudni magyarul kommunikálni az ügyfelekkel. Ez szerintem a minden országban egyébként tök fontos, hogy a lokális nyelven beszéljen, és főleg Európában, ahol ilyen nagyon fragmentált ez a piac, és nagyon sok nyelv van, valami 20 sok, ott tényleg egy komoly feladat ezt megoldani, de szerencsére most úgy tudjuk, hogy a Dreamy már nekiállt ennek a munkának is. Itt viszont befejezem. Ha szeretnél még hasonló videókat látni nem csak porszívókról, hanem telefonokról, órákról, navigációs eszközökről, headsetekről, rollerekről, biciklikről, és még ki tudja minden más tech cuccokról, és még nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, Csutkával együtt mi nagyon hálásak leszünk ezért. Ha már fel vagy iratkozva, akkor Csutkával együtt még hálásabbak vagyunk, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban, addig is minden jót kívánunk, sziasztok!